Na sziasztok srácok, Fortnite Part 2. Azt hiszem, nem tudom már, de Fortnite Part 2 biztos. Játszok Minecraft, azt írjátok meg, jó? Szerintem egy ilyen 50-ig simán elmegyünk. Aztán végig kempeljük az egész, aminen elmegyünk, hajtani inkább. Akkor is. Nagyon szar az én, ezt nagyon régen játszottam már oda. Undormányjal. És mindig ezt zavasztom szerintem. Most láttam TikTokon, hogy benne van a fejemben. Nem jó. Hova kéne ugrani? Menjük maguk oda. Oda ugrunk, jó? Elkezdett elrecsülni a busz. Hogyha így lebegnek, így hassal, akkor tisztára olyan lenne, mint az egyik kesztyű, amit találtunk múltkor. Ez a fekete. Aha, pusztuljatok meg! Egy embert, akit nem tudok ajánlani, az RR. Őt nézzétek meg. Ilyen családi viták, vagy mi annak a neve? Ahol ilyenek vannak. Hol van az egy jelen? Jó. Na, szkopolj meg! Menjél már vissza, akkor nem lesz jobban menni vissza. Azzal mennyit érnénk. Jó! Cége? Egyből. Azt kapta. Azt kapta egyből a fejest. Na és ez mi? Anyám, ez mi egy szörveszka? Ez tudok repülni? Nagyon durva. Azt tudok vele csinálni tényleg. Használhatni. Nem van elkölyött a cél. Nem mondjátok, hogy nem tudok célozni, mert tudok. Csak nem olyan jól. Touch. Előtt elérem már egy feltöltve. Gyere, szokni. B. Juhu. Na, ezt is. Ez a fegyver, legyen szépen.
Akartam újra tölteni még mindig a fegyvereimet. Csak így. I'm the biggest bird. I'm the biggest bird. Yeah. Na szálljunk le. És teledik. Én ilyet Fortnite-ban még nem is tapasztaltam. Csak ez a városban van este. Hogy ide kezdtem élni, hogy látok, hogy segíteni. Ez nem gyanúsnak néz ki. Jó, hát ebből csak a heal kell, meg ez akár. Plusz... mi ez? Nem tudom micsoda, de jó. Jó van. Aha. Ember. Lehet. 46. Ezt megkaptam. 46. Mi vagyok ilyen? Szőnyeg, mondd meg nékem, vagy nem. Szterű azt akár volt. Akkor meg az a... Ez a népes, nem tudom. De jó. Ennyi körnél jár, annyi ember van csak. Nem túl jó az a út. Sokkal jobb fegyvereim vannak nekem. Járjött a béka. És meg van mocin. Az a maszkos glitch is valahol aztán állt be a házba. Illetve be lehetett menni kuzsmunkára, azt tetszett nektek? Szerintem tökre jó volt. Hogy ott így el tudták campelni, úgymond. Meg az is jó volt, hogy utána a barátoknak ki is tudtak dobni. És nem csak itt el tudott elhasználni, ez szar. Aha, búvaj, el lehet. Megvárom. Nem megmondtam, megvárom.
Ez mi? Aztán itt is át. Mekkora? Miau. Arigato. Miau, miau. Amerre jönnek, én arra felé fogok menni. Na, top 28. Ezt meg is nyerhetjük. Te hülyek is vissza, hogy... Kösz. Volt is ráokod. Remélem találok még egyet. Ezzel a csontorat nem kell csinálni. Jövő nekem volt, hallottam, hogy már örülnek, én arra fogok. Minden erőbe dobások. Hát, az csak egy bés volt, szedett. Top 12-ig. Mi ez rajtam? Végig ennyire sok effektem van. De már kikapcsoltam, hogy nem tudom, mi van. Istenem, hogy meghalok. Húha. Nem jó ez így. Nem tetszik. Meghaltam. Na de mindegy. Iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot. Írjatok egy kommentet. Tényleg, hogy akartok egy második folytatást, Part 3-at, ez a Part 2, vagy akár Minecraftot, vagy valamit, vagy Lego Fortnite-ot, vagy valamilyen túlélőt, ilyen sorozatot, vagy valamit tényleg, vagy barátokkal játszani. Na mindegy, sziasztok!